karaván most megáll, mert sokan azt hiszik, hogy eltévedtek, mivel hegyeket látnak maguk előtt. Hiába nézik az iránytűt, nem tudják, merre menjenek. Akkor vak vezetőjük fog egy maréknyi homokot, és megizleli, mint az ennivalót. Fiaim, mondja a vak, tévedtetek. Semmilyen hegy sincs előttetek, csak képzelődtetek. Indulhatunk észak felé. Erre a többiek engedelmesen tovább mennek, és el is érnek a városba, amely északon fekszik. És ott játszódik a történetem. De azt már nem tudom, hogyan folytatódik ott, abban a városban.